Ilyen a nap felkelte Atlonkában, abban a kis közép-bangladesi faluban, amit a szétválasztott ikerpár családja március 15-e óta újra az otthonának nevezhet. Több mint 2 éve hagyták itt ezt a helyet. A szülők nemrég úgy döntöttek, hogy ideje hazaköltözniük. Az ikreket szétválasztó magyar orvoscsoport vezetője dr. Pataki Gergely és a bangladesi családdal évek óta dolgozó pszichológus Császár Zsuzsa 2021. március elején tért vissza az ázsiai országba. Megérkeztünk Bangladesbe, itt vagyunk ismét, 30 fokot közelít reggel már a hőmérséklet, ez csak még melegebb lesz. Az út jó volt, tudtunk pihenni egy kicsit, katonabarátaink itt vártak minket, és a mai nap ismét meglátogatjuk a gyerekeket, 3 hónap után, vagy 4 hónap után látjuk őket újra, és azért jöttünk most ki Bangladesbe, hogy elbúcsúztassuk őket 1,5 éves kórházi tartózkodás után, elengedjük őket a kórházból. Mint ilyenkor mindig az első út most is a családhoz vezet. De csinos nagylány, bejöhetünk? Bevetem a cipőmet. A szülők és Rukaja nincsenek itthon. Rabejával és az ikrek nővérével az itteni rehabilitáció vezetője Szultána és a gyógytornász Szirát van. Már ők is régi ismerősnek, barátnak számítanak. A szétválasztó műtét óta az 5 tagú család ebben a korteremből kialakított szobában él. Mokuska, felmászott a fára, leesett, kitúrult a lába. Rabeja hatalmas változáson ment át az elmúlt hónapok alatt. Egyre többet beszél, önállóan jár, sőt önszorgalomból nekiállt megtanulni a bangla ABC betűjét. Ikertestvére Rukaja a műtét óta nem tért teljesen magához. Állapotát pedig a beavatkozás után 1 hónappal bekövetkezett agyvérzése tovább rontotta. Előtte még nagyon hosszú út áll, de nagyon kicsi rá az esély, hogy valaha is látványosan javulna az állapota. A család úgy döntött, hogy szeretnék elhagyni a kórházat. বাড়িতে যাচ্ছে আলহামদুলিল্লাহ অনেক ভালো লাগছে মনের দেখতে অনেক ভালো কিন্তু আমার মেয়ে দুজনে আলহামদুলিল্লাহ সুস্থ কিন্তু রাবেয়া একবার ভালো সুস্থ রুকায়া অসুস্থ এদিক থেকে মনের এক আনন্দ আছে কিন্তু রুকায়ার অসুস্থতার কারণেও একটু চিন্তিত মনে হচ্ছে A család Banglades fővárosában egy katonai létesítmény kórházában töltötte a szétválasztó műtét óta eltelt lassan több mint 20 hónapot. A még szükséges műtétek és a gyerekek rehabilitációja miatt ez volt a legjobb megoldás. A korábbi kórtermet teljesen belakták. Folyamatosan nővérek és orvosok vették őket körül, gondoskodtak róluk. Az idősebb kislány Rafi pedig egy közeli iskolába járt addig, amíg azt a pandémia miatt be nem zárták. Az életterük lényegében a szoba és az előtte lévő folyosó volt. Anya egyre inkább hiányolta már a intellektuális részét az életnek. Szóval, hogy ő egy tanítónő. Ő neki az egész családja állami alkalmazásban élt, mindenki diplomás, orvos, tanár, és hát, hogy itt azért borzasztóan beszűkült az élete. Úgyhogy ő már nagyon-nagyon-nagyon akarta, hogy ő hadd menjen vissza tanítani. Természetesen nem ez volt a fő indok, amiért a hazaköltözés mellett döntöttek. Meggyőződésük, hogy a gyerekek jobb körülmények között élhetnének a falujukban, és talán még új irányt is vehetne a fejlődésük. A magyar pszichológusnő és Pataki doktor szerette volna megnézni, hogy milyen helye lesz az ikreknek, ha hazaköltöztek. Reggel 6 óra van, 1 órája keltünk föl, mai nap lemegyünk Pabnába, ahol az ikrek a következő években lesznek.
Az út hosszú lesz, bár a falu kevesebb, mint 180 kilométerre van, a helyi körülmények miatt 6-7 órányi autózás vár a csapatra. Előtte azonban fel kell venni az ikrek édesanyját, Taslimát. Az anyuka izgul és nagyon feszült. Átöleli Zsuzsát, és nem is akarja elengedni. Bár a férje már többször is volt otthon, ő maga évek óta nem járt a falujában, és nem is találkozott a családjával. Ez Gazipur, itt ez a neve ennek a városnak. আমি আমার বাড়ি ছেড়েছি 2018 সালের ডিসেম্বর 26শে ডিসেম্বর। এটা মোটামুটি 2 বছর আড়াই বছর। Meg szeretnénk azt nézni, hogy mire lehet szükségük, mi az, amit mi még hozzá tudnánk adni ahhoz, hogy itt az otthoni körülmények között a lehető legtöbbet ki tudjanak hozni a gyerekekből, így a műtét utáni időszakban, hiszen a gyerekeknek még fejlesztésre van szüksége. A Rabea ugye szinte teljes életet tud élni, de nyilván nála is több olyan eszköz, illetve több olyan gyakorlat van, amit napi rendszerességgel kell csinálni. Hát Rukajánál pedig, akinek halmozott sérülései vannak, halmozott, ugye hátrányos helyzetbe fog kerülni, itt a körülményei javításán van a hangsúly. Mi az, amit itt célzottan tudnánk segíteni? Az utazás nem egyszerű. Itt vidéken is nagyon nagy a forgalom, sokszor elakad az autó. Végül több mint 6 óra utazás után megérkezünk Atlonkába, az ikrek falujába. A családtagok már várják a csapatot, és ahogy az itt szokás, mindenki virágot kap. A rokonok most látják először a magyar orvost, aki elsőként vállalkozott arra, hogy segít a fejüknél összenőtt ikreken. Taslimánál teljesen érthetően eltörik a mécses. Ez tehát az otthon, ahol az ikrek az elkövetkezendő időszakukat töltik. Az összeépített házak egy nagy közös udvart vesznek körbe. Itt az édesapa Rafikul szülei, testvérei, sógorai és sógornői élnek. Nagyon sok a gyerek, így Rabejának és a nővérének Rafinak biztosan lesz kivel játszani. A bangladesi katonaság és a magyar alapítvány eleinte biztonságosabbnak tartotta volna, ha a család egy ideig még a központi kórház szakembereinek szárnyai alatt marad. Mi kitartottunk sokáig amellett, hogy a központi katonai kórházba fogják megkapni a legjobb rehabilitációs kezelést, illetve Dakkában, a fővárosban kerestünk olyan intézményeket, ahol magas szintű fejlesztések állnak rendelkezésre. A család végül mégis a hazaköltözés mellett döntött. Pataki doktor és a családdal évek óta foglalkozó pszichológus Császár Zsuzsa most személyesen mérhetik fel, hogy ez a falu megfelelő az ikrek további életéhez. Kíváncsiak voltunk arra, hogy itt milyen környezetbe kerülnek a gyerekek, lehetséges lesz-e a fejlesztésük. És azt kell, hogy mondjuk, hogy ha egy ilyen nyugodt falusi környezetben vannak, ahol a rokonok gondoskodnak, ugye itt majdnem egy 100 fős rokonság van Taslimáék mellett, gyerekek mellett, Rabea és Rukaja mellett, akkor itt biztos az, hogy egy napi szintű pozitív ingerek érik a gyerekeket, egy olyan fejlesztés, egy szociális integráció valósulhat meg. Így már valóban semmi akadálya nem maradt a költözésnek. Pár nappal később újra a fővárosban, Dakkában vagyunk. A bangladesi katonaság még egy búcsúztató ünnepséget is szervezett a családnak. Ebbe az ország miniszterelnöke Sheikh Hasina is bejelentkezett internet segítségével. Ő közvetlenül is segített abban, hogy a közös magyar és bangladesi orvosi misszió sikeres legyen. Az ünnepségen nagyon sok a tévéstáb, fotós és újságíró. Rabea és Rukaja története folyamatosan téma Bangladesben. A 160 milliós országban mindenki hallott már az ikerlányokról és a magyar orvosokról, akik sok nehéz műtét segítségével szétválasztották őket. And now they are going home with as many fathers and mothers as nobody else in this world can have.
Az ünnepség másnapján a család már csomagol. Az elmúlt időszak alatt felhalmozódott rengeteg holmit és az újonnan kapott ajándékokat egy külön kis teherautó viszi le a faluba. Mi alatt itt laktak, nagyon sokan megkedvelték őket. Természetes, hogy közös fotók nélkül nem mehetnek el. Megjelennek a Katonai Egészségügyi Központ parancsnokai is. Ők magas rangú és beosztású katonák, kifejezetten megszerették a családot. Elköszönni jöttek. De nem csak ők, amikor eljön az indulás pillanata, sorfallal és virágsziromesővel köszönnek el a pártfogoltjaiktól a katonák. Bye Bye CMH, azaz Viszlát Központi Kórház. Hat óra elteltével ez már a célegyenes. A ház előtt nem csak a rokonok és szomszédok várják a családot, hanem riporterek és újságírók. Így sem maradhat el a virágsziromeső. Az iszlám család közel 2,5 év után így tért haza. A rokonok most először látják személyesen is a szétválasztott ikreket. Mostantól már ők is vigyáznak a gyerekekre. Egy ilyen igazi nagycsaládos együttélés, ahol kis pici házakban, amelyek körülvesznek egy udvart, egy nagy közös udvart, laknak a testvérek, a sógorok, a 100 évnél is idősebb nagypapa, nagymama. Eljön a család hazatérése utáni első reggel. আমি দেশের গ্রাম ছেড়ে বাইরে ছিলাম প্রায় 2.5 বছরের মতো। কালকে আমি বাড়িতে ফিরে এসেছি। কালকে রাতটা ছিল আমার জন্য অনেক ভালো। 2.5 বছর পর নিজের ঘরে নিজের বিছানায় ঘুমাতে পেরেছি, নিজের বাচ্চাদের সঙ্গে থাকতে পেরেছি, পরিবারের সবার সঙ্গে থাকতে পেরেছি। আমার বাচ্চারা এত খুশি, ওদের খুশিটা দেখে এবং নিজের ঘরে নিজের বিছানায় নিজের জায়গায় থাকার আনন্দ অনেক বেশি ছিল। Ez a falu egy Bangladesre nagyon jellemző vidéki település. Mindenki ismer mindenkit. Az emberek itt állatokat tartanak, és leginkább mezőgazdaságból tartják fenn magukat. Sokan ilyen szerkezetekkel járnak be dolgozni a régió központjába. Az ikrek családja az elkövetkezendő napokat a berendezkedésre szánja. ভ্রমণটা ছিল অনেক ভালো। যাত্রার সময় আমার সবচেয়ে ভালো লাগছিল যে রাবেয়া, রুকায়া, রাফিয়া অনেক খুশি ছিল, স্পেশালি রুকাইয়ার জন্য, কারণ রুকাইয়াও বুঝতে পারছিল যে কী হতে যাচ্ছে, সে কোথায় যাচ্ছে, সে তার দাদির বাড়িতে যাচ্ছে, এটা সে কিছুটা অনুভব করতে পারছিল। আর বাড়িতে পৌঁছানোর পরে অনেক মানুষের আয়োজন, আমার পরিবারের সকল সদস্য এখানে উপস্থিত। আমি সবার সঙ্গে দেখা করতে পেরেছি, প্লাস আমার বাচ্চারা সবার সঙ্গে দেখা করতে পেরেছে। এটা আজ আমাদের স্বপ্নটা পূরণ hőছে. Ahogy azt hallottuk, ezekben a házakban a család közvetlen rokonai élnek, de mindenkinek megvan a saját helye. Ez az egyszerű ház mostantól az ikrek otthona. Reggeli idő. A nővér Rafia és Rabeja már ébren vannak. Az idősebb lány segít a kicsinek az evésnél. A gyerekek eddig is mindig jókedvűek voltak, de most különösen felszabadultak. Az unokatestvérek szemlátomást nagyon vigyáznak Rabejára. Már ez önmagában felér egy terápiával. Gyerekek között lesz, családban lesz, természetes környezetben lesz, nem egy porteremben, nem egy mesterséges valamiben, állatok, növények, kert, szántóföld, szóval, hogy amilyen az élet maga, hogy ebben lesz ő benne, és ez nagyon-nagyon meg fogja őt dobni, én azt gondolom. A Rukaja még alszik, az édesanyja azonban már rajta is észrevette, hogy valami más lett.
Tasnima azt meséli, hogy Rukaja egyre többet mosolyog. Ébredéskor különösen, mert akkor egy kicsit az ágyba mellé feküdt a nagymamája. A kislány tényleg éberebbnek tűnik, mint a kórházban. অ্যাকচুয়ালি আমার গ্রামের পরিবেশ তারপরে রাবেয়া রোকেয়া এখানে ছোট থেকে বড় হয়েছে এর জন্য গ্রামে ওরাও ভালো থাকবে এবং আমি বিশ্বাস করি আমরাও গ্রামের পরিবেশে আমরা যেহেতু গ্রামে বড় হয়েছি গ্রামের সব কিছু আমরা ভালোভাবে বুঝতে পারি এই জন্য আমাদের জন্য মনে করে যে গ্রামে ফিরে আসাটা ভালো hőjtse. Azonban ez a kis ház még nem a végállomás. A család mindössze néhány hónapot tervez itt tölteni. এখানে ভবিষ্যৎ যেহেতু আমি এখানে স্থায়ীভাবে থাকতে চাই না আমি থাকবো স্থায়ীভাবে অন্য একটা জায়গায় তবে গ্রামটা আমাদের জন্য অনেক সুন্দর কারণ আমরা এখানকার মানুষ আমার বাচ্চারা এখানে থেকেই বড় হয়েছে সো আমি অবশ্যই গ্রামকে খুব বেশি ভালোবাসি এবং আমি সবসময় চেষ্টা করব গ্রামে থাকার Egy nem messze lévő kisvárosba szeretnének költözni azért, hogy közelebb legyenek a szülők munkahelyéhez. Az apa Rafikul szeretne ide a régi iskolájába visszatérni, hogy tanítson. Valószínűleg Tasnima is itt dolgozik majd, a közeli iskolába jár majd a nagylányuk, az óvodába pedig Rabeja. Rokonokból így sem lesz hiány, errefelé is él néhány nagybácsi és unokatestvér. Így tér tehát haza közel 2,5 év után a szétválasztott ikerpár. আসলে অনেক দিন পরে কখনোই চিন্তা করি না যে আমরা এভাবে ওদের নিয়ে আমরা বাড়িতে ফিরবো এটা আমার কখনোই কল্পনা ছিল না এবং সব যে এত সুন্দরভাবে হয়েছে এর জন্য আমি কৃতজ্ঞতা জানাই হাঙ্গেরি পিপল অফ ফাউন্ডেশনের সকল সদস্যদের এবং আল্লাহ তাআলার অশেষ মেহেরবানিতে আমরা যে ফিরে আসতে পেরেছি ওদেরকে নিয়ে আমরা দুটো বাচ্চাকে আমরা যে সাথে নিয়ে এভাবে যে বাড়িতে আসতে পেরেছি এজন্য আমি মহান রব্বুল আলামিনের কাছে কৃতজ্ঞতা এবং দেশবাসী এবং হাঙ্গেরি বাংলাদেশ সকল ডাক্তার এবং নার্স সবাইকে আমি আমার কৃতজ্ঞতা জানাই যে তারা এত পরিশ্রম করার পরে আজ রাবেয়া রোকেয়া আলাদা হতে পেরেছে